Sziasztok! Ez itt a Stresszoldó Dániel Zsuzsával, és a mai témánkat is egy mottóval tudnám összefoglalni, ami így hangzik, hogy minek fizetni annyit arra, majd én megcsinálom, ne adjunk ki erre pénzt, majd én megcsinálom. Ugye ez ismerős jelenség férfiak körében is, hogy hát most minek festetni, majd én megcsinálom, majd én kifestem, vagy majd mi kifessük, ugye, minek fizetni vízszerelőt, majd én kicserélem a csapot, és így tovább. De hogy a nők körében még elterjedtebb, főleg a háziasszonyok, családanyák körében nagyon elterjedt ez, hogy ünnepek vannak, mindenkinek is a fa alá kell varázsolni az ajándékot, a fára a dekorációkat, az ünnepi asztalt elő kell varázsolni, készíteni, esetleg még vendégek is lesznek, és egy csomót kell készülni, takarítani, stb. És akkor még egy hidegtálat se rendelek, mert hogy hát majd én megcsinálom azt, hogy minek kiadni annyi pénzt, mert drágább, ha úgy veszem meg a hidegtálat, vagy bármit, amivel kiválhatom a munkámat. Vagy ugye farsang idején minek bérelni egy gyereknek jelmezt, hát az drága, inkább én majd valamit megcsinálok, és akkor már kiderül, hogy már a három napja azt csinálom, 20 órát már eltöltöttem azon a jelmezen, amit a gyerek majd 2 órát fog viselni, és hát igen, megspóroltunk 50 lejt. A kérdés az, hogy valóban megspóroltunk-e, vagy csak egy költséget halasztottunk későbbre, de erről egy picit később. Vagy minek fizetni takarítónőt, majd én megcsinálom, ugye az drága, vagy a kedvencem az, amikor a család elmegy nyaralni, és akkor nem eszünk kint, hát nem, spóroljunk ezen, majd anyuka főz nyaralás alatt is, ugye, mert anyukának végül is elég az, hogyha hullafáradtan heverészik 2 órát a tengerparton, és azon kívül vásárol és főz, és a gyerekek után, amúgy is a gyerekek után szaladgál, ha kicsik, ugye általában úgyis ő szaladgál, és akkor még főzzön is, akkor is az a 6 nap alatt, az a 10 nap alatt is, mert hát, hogy spóroljunk. Mert ugye nem szokta senki így hirtelen átvenni Tehát, hogy a nyaralás alatt nem szokott apa hirtelen séffé változni, és a gyerekek se csinálnak szendvicset, hanem általában a majd főzzünk ott, az arról szól, hogy anyuka egy csomó idejét, a napja egy harmadát legalább azzal tölti, hogy akkor a család étkezését nek a költségeit kiváltsuk, vagy legalább egy részét kiváltsuk. Jó, nagy részét, igen, így van, de hogy ez mikor nyaral anyuka. Tehát ez a kedvenc példám, de értitek az elvet, hogy nincs pénz, vagy szeretnénk spórolni, és akkor általában anyuka önkéntesen beugrik, hogy majd én megcsinálom azt, miért adjunk ki erre és erre annyi pénzt, de miért kell ezen fennakadni? Tehát, hogy igen, ez egy jó, ha az embernek nincs pénze, akkor csinálja meg maga. Ezt már ősidők óta így csinálják, most mit kell ezen fennakadni? Igen, lehet ez egy nagyon jó megoldás arra, hogyha az embernek nincs pénze, valóban. Csak a mai világunkban az a probléma, hogy valamiért minnyájan rohanunk, túlterheltek vagyunk, mindenkinek ezerféle dolga van. Figyelem, hogy a nők, főleg a gyerekes és kisgyerekes nők borzasztóan sok mindent csinálnak, és borzasztóan ki vannak fáradva. Sok millió apró jelentéktelen dologba, amit viszont ha nem csinálnak, meg rögtön jelentős lesz. Rögtön kiderül, hogy mennyire jelentős az, amit ők csinálnak. És amikor már eleve így ki vagy, amikor már eleve nem tiszta az ételünk, nem tiszta a vízünk, nem tiszta a levegőnk, egy csomó méreganyag kerül be mindenfelül a szervezetünk, tehát a szervezet amúgy is le van terhelve, akkor már nem bírod úgy az iramot, és akkor még eleve a rohanós életmód miatt stresszes vagy, és akkor még magadra veszel egy terhet,
kedves nőtársam és anyatársam, amit esetleg ki lehetne váltani némi pénzzel, hogy egy kicsit felszusszony, hogy ne légy 190%-ra túlterhelt, csak mondjuk egy olyan 160%-ra. Tehát, hogy ezért kell ezen fennakadni, és a következmények miatt kell ezen fennakadni, ugyanis a túlterheltségnek nagyon-nagyon komoly egészségügyi következményei vannak. A képlet az nagyon egyszerű, mondom, ha folyamatosan túlterhelt vagy amikor csak túlterhelt vagy, a szervezeted stressz folyamatokat indít, tehát stresszes vagy. Hogyha ez folyamatosan megvan az életedben, hogy túl sok mindent kell csinálni, és nincs időt pihenni, és regenerálódni, és én időzni, ahogy a múltkor említettem, akkor fellép a krónikus stressz, az azt jelenti, hogy egyfolytában úgy nézel ki, olyan folyamatok zajlanak, mint ha valaki rád ijesztett volna, vagy mintha a határidő előtt lennél, a vizsga előtt lennél 2 órával, és akkor próbálnál valamit tanulni, tehát ebben az állapotban, vagy folyamatosan hosszú napokig, hetekig, hónapig, ez jelenti a krónikus stressz, és a krónikus stressz hatására sok minden rossz történik a testben, de az anyagcsere folyamatok elkezdenek akadozni. Ha az anyagcsere folyamatok akadoznak, akkor a szervezet nem termel energiát, és ha nem termel energiát a szervezet, akkor elkezd rosszul működni, és elkezdünk a betegség felé elindulni. Tehát abból előbb-utóbb valami nagyon komoly betegség lesz. Tehát ez a képlet. A folyamatos túlterheltség folyamatos stressz szül, a folyamatos stressz az anyagcsere problémákat szül, az anyagcsere problémák energiaellátási problémákat szülnek a szervezetbe sejtszinten, és az már a betegség előszobája, amikor a szervezetnek a szervezetnek nem tud elég energiát termelni. Megakad az anyagcsere és az energiaellátás. Miért csináljuk ezt? Miért tűzzük ezt az zászlónkra, hogy ne adjunk ki azért annyi pénzt, majd én megcsinálom? Hát ugye egyrészt azért, mert nincs annyi pénz, tehát hogy nem, nem olyan, megpróbáljuk hogy azt érzékeljük, hogy nem keresünk annyit, hogy mindenre is fussa, sőt, sokszor bajba vagyunk, hogy erre is kéne, és arra is kéne, és választani kell, igen fontos dolgok között is nincs. És akkor próbáljuk mindenütt valahogy az időnkkel, az energiánkkal kiváltani a pénzt, ebben mi nők különösen jók vagyunk, tehát mi nagyon-nagyon, ugye nőket eleve az anyukájuk a saját magatartásával, szavak nélkül az önfeláldozásra megtanítja, tehát minden nő, aki nagyon a családjáért élt, annak az ánya megtanulta, hogy a nő az önfeláldozó, és akkor automatikusan beindul ez, hogy hát nincs pénzünk erre se, majd én akkor megcsinálom, majd én feláldozom a saját időmet, energiámat. Bár lehet, hogy már a hátamra se kell, de megcsinálom, mert hogy hát nincs pénzünk rá, vagy azzal is egy kicsit pénzt spórolunk, és hát ha előbbre jutunk. És a másik, amiért csináljuk szerintem, és amit nem mondunk ki, tehát van egy ilyen kimondott, magunk előtt hordozott oka ennek, hogy hát nincs pénz, és akkor ki kell váltani az időnkkel és az energiánkkal dolgokat. De a másik rejtettebb ok az, hogy mi nők nem értékeljük saját magunkat eléggé, nem értékeljük a saját időnket, energiánkat. Úgy gondoljuk, hogy az kevésbé fontos, mint némi pénz a családi kasszában. Még akkor is, ha már valahol a szívünk mély és a testünk mélyén érezzük, hogy már nem bírjuk így sem. Azért szerencsére látok jó tendenciákat is, tehát hogy kerülnek be a háztartásokba, ugye már mosogatógép, porszívó már jó ideje van, kerülnek be a mosogatógépek, még rendelt kaja is kerül, nem csak főtt kaja, úgyhogy vannak jó irányok is, de én szeretném, ha ezt tudatosítanánk, hogy nagyon sokszor ez is a hátterében van, hogy az én időm, az én energiám nem annyira fontos, inkább spóroljunk pénzt.
és azon kívül bizonyos érzések is kísérik ezt a folyamatot, tehát hogyha mégis azt mondom, hogy inkább nem én csinálom, nem én kínlódok 20 órát egy 2 órát viselendő jelmezen, hanem valamit kiveszek, és pénzt adok rá, vagy a nyaralásnál igenis inkább együnk kétszer, háromszor helyett, de ne kelljen főzzek, akkor akkor lelkiismeret furdalásunk van, előjön az, hogy milyen szaranya vagyok én, bocsánat a kifejezésért, előjön az, hogy hát én milyen semmire kelő nő vagyok, hogy még ezt sem csinálom meg, ezt sem vagyok képes megcsinálni, vagy lehet valaki a családból mondja ezt, hogy nem vagy képes még ezt sem megcsinálni, még ezért is fizetnünk kell, ugye, tehát hogy bejön ez a lelkiismeretfurdalás, vagy bejön az az érzés, de ezzel már úgy érzem, hogy én nem tudom megváltani a világot, és már nem vagyok olyan fiatal, nem bírom már magam úgy, tehát ha nem csinálok én mindent, akkor kezd az az érzésem lenni, hogy én már nem vagyok olyan fiatal, és nem bírom magam úgy, mint fiatal koromban, és inkább akkor megcsinálom, hogy bebizonyítsam magam előtt, hogy de igenis, én még bírom, én még jól vagyok. Vagy ugye van az, hogy mit szólnak a többiek, hogy én milyen dögasszony vagyok, hogy nem vagy képes megfőzni egy levest, amikor 3 gyerekre egész nap, 3 pici gyerek után futok egész nap, és még lezongoráztam 2 adminisztratív eljárást, és a patikába voltam, és bevásároltam, és mit tudom én, becsomagoltam a holnap utáni utazásra, és egy csomó mindent megcsináltam már, de hogy mit szólnak majd, hogy én még így főzni se tudok, hát mi az összedobni egy levest, ugye? Tehát, hogy benne vannak ezek az érzések is ott a belsőnkben motoszkálnak, amik mind ugye arra kondicionálnak, hogy de akkor hát nem csináljuk ezt, hogy inkább spóroljuk meg a pénzt, és adjuk oda az én időmet és erőmet arra a célra, csak hogy ugye az idő és az erő az véges. És hogyha ezt nagyon sokszor csináljuk, akkor ugye fellép a túlterheltség, vagy még a túlterheltségre még ráhúzunk, még erősítjük ezt a túlterheltséget ezekkel a gesztusainkkal. Na de mivel én senkinek az életét nem tudom berendezni, és nem is kívánom, továbbra is azt fogom csinálni, hogy bizonyos elveket mondok, amikről elkezdhetsz gondolkozni, amikhez úgy szoktathatod a gondolataidat, és amikhez igazodhatsz, hogy könnyebben menjen az, hogy könnyebben mérlegelni tud, hogy akkor most itt az én időm és erőm és energiám ér többet, vagy az a pénz, amit kiadok érte. Mert van, amikor tényleg vannak dolgok, amiket mi szeretnénk megcsinálni. A karácsonyfát lehet, hogy én szeretném a gyerekeimmel díszíteni, és nem egy feldíszített karácsonyfát megrendelni valahonnan, ha lehetne mondjuk ilyet. Vagy lehet, hogy én szeretném megsütni a lányommal a süteményt, mert az egy együtt töltött minőségi idő nekünk, és emiatt nem veszem meg a süteményt. De ez egy másik történet, ez már nem abból fakad, hogy mit szólnak, hogy dögasszonynak érzem magam, hogy szórom azt az érzésem, hogy szórom a pénzt, stb., hanem ez egy tudatos választás. És akkor ha ezeket az elvekkel megszoktatod magad, akkor szabadon tudod majd mérlegelni azt, hogy most kiadod a pénzt, vagy az idődet és az energiádat adod oda. A fontos az, hogy tudjad, hogy ez nem ingyen van, és hogy a család többi része is tudja, hogy az, amikor te megcsináltad, az nem ingyen volt. Azért te az energiáddal, az időddel fizettél. Te fizetted meg azt, hogy legyen meg a családnak az a dolog, nem ingyen volt. Attól, hogy nem adtatok ki effektív pénzt rá, attól nem ingyen volt. És ezt elsősorban te magad kell megértsd a saját magad számára. Erről beszéltem, amikor azt mondtam, hogy nem becsüljük eléggé a saját erőnket és időnket. Mert azt mondjuk, hogy hát így nem került semmibe a családnak. Tényleg? Hány órát dolgoztál te rajta? Hány órát piszmuktál el velem? Hány ideg sejted halt meg az alatt, amíg megoldottad azt a nem tudom micsodát, úgyhogy ne kerüljön pénzbe? Mennyi?
vagy milyen rossz érzésekkel jössz el a nyaralásból, hogy akkor te úgy érezted magad, mint a cselédbe, egész nap csak azon gondolkoztál, vagy a nap nagy részében azon gondolkoztál, hogy akkor mit tesztek, és nem pihentél, és másik részében pedig a gyerekekkel játszottál, és úgy érzed, hogy semmit nem pihentél, de nyaralni voltatok, megvan a neve, hogy nyaralni voltatok, kezdődhet az élet, mindenki pihen, csak te éppen semmit nem érzesz ebből, tehát hogy tudatosítsuk azt magunkban, hogy igenis van ára, csak azt mi fizetjük meg, nem pedig a pénzünk. Tehát mi fizetjük meg az időnkből, az energiánkból, nem pedig a pénzünk. Na emiatt 3 elvet mondok, amihez érdemes tartani magadat ebben az ügyben. Az egyik az, hogy ne vállald túl magad, és ezt az előbb el is mondtam, hogy mérlegeld, hogy akkor nem csak úgy mérlegeld, hogy akkor most ezt te meg szeretnéd csinálni, vagy inkább fizetnél érte, hanem úgy is mérlegeld, hogy mennyi az egyéb feladatom, amire idő és energia kell, és még mennyit szeretnék magamra szánni, én időt, hogy pihenjek, és a gyerekeimre, vagy a férjemmel tölteni, és mindezeket számba véve úgy vizsgáld meg, hogy ez még tényleg belefér az idődbe? Ne vállald túl magad. Nem mondd azt, hogy ja, valahogy megcsinálom én majd azt is. Tehát ez a túlvállalás, amikor már az agyad mondja, hogy a naptárban minden nap, vagy az a határidő napodban minden óra már le van foglalva valamire, amit nem fordíthatsz másra, és akkor te még valamit felvállalsz, amit nem tudod majd hova, de beszorítasz. Tehát ez a túlterheltségnek és a szörnyű stresszelésnek a biztos receptje. Tehát mérlegeld. Van, amikor úgy fogsz dönteni, hogy ez most még belefér, ma pihentebbnek érzem magam, és ma meg tudom én főzni a levest. És lehet, hogy holnap azt mondod, hogy ma rendeljük a vacsorát, mert én ma már ennyi mindenen túl vagyok, és úgy érzem, hogy nem fér már több. Nem tudok már több időt, energiát adni. A második elv, tehát az egyik ez, hogy ne vállald túl magad, a második elv az, hogy becsüld meg a saját idődet és energiádat. Tehát, ahogy mondtam, amikor anya vagy a nő megcsinál valamit, amikor te főzöl a nyaraláson, amikor te sütötted meg a tésztát és nem megvetted, stb., amikor te készítetted alá a jelmezt és nem megvetted, akkor az igenis nem ingyen volt, hanem belekerült a te idődbe és energiába. Te odaadtad önként az idődet és az energiádat. És elsősorban te becsüld meg ezt így, hogy igenis ez nem ingyen volt. Mert hogyha mi magunk nem becsüljük meg magunkat, és nem becsüljük meg azt az időt és energiát, amit ráfordítunk erre vagy arra, akkor hogy várjuk azt, hogy majd a környezetünk fogja megbecsülni? Tehát, hogy ez sokszor elkövetik ezt főleg a családanyák ezt a hibát, hogy majd a gyerekeim és a férjem értékelnek, szaladok utánuk, mindent elrendezek helyettük, és majd valamikor ők értékelni fogják ezt, egy csodát fogják értékelni. Te egyfolytában ezzel a magatartással azt az üzenetet közvetíted nekik, hogy lehet engem szolgáskodtatni, csak nyugodtan tessék. Vagy amikor te nem becsülöd meg a saját idődet és energiádat, és azt mondod, hogy hát akkor nem került nekünk semmibe ez most, megspóroltuk a pénzt, akkor ezzel azt az üzenetet közvetített, hogy a családtagoknak, hogy nyugodtan spóroljatok az én káromra, és az én időm és energiám kárára máskor is, és akkor csodálkozol, hogy amikor már eleve elvárják, harmadik évben azt mondta, hogy most már szeretném, hogy kint lennék, és nem akarok többet nyaraláskor főzni, és akkor csodálkozol, hogy hát így rád néznek, hogy hát de anya, mi történt veled? Hát eddig is jól csináltad, hát miért nem akarod csinálni? Mi olyant akarunk enni? Hát ez így jól volt, és nézed, hogy tényleg nem vette senki észre, hogy neked ez mennyi időben neked? Nem. Hát te először vedd észre, és képviseld ezt, hogy gyerekek, ez nem ingyen volt,
Itt én beletettem az időmet és az energiámat, és hogyha ezt nem hisztek el nekem, akkor gyertek, főzzetek ti egyik nap, én egyik nap ti apuka a gyerekekkel, és lássuk, hogy ingyen, akkor is úgy gondoljátok el, hogy ez ingyen volt. Tehát becsüld meg a saját idődet és energiádat, hogy a többiek is megbecsüljék a te idődet és energiádat. És hogy képes legyél másképp is dönteni, mint úgy, hogy zsigerből úgy döntök, hogy hát inkább megcsinálom én, mint hogy pénzt kiadjunk erre. Talán ez a legfontosabb, ez a kulcsa annak, hogy képesek legyünk kiadni azt a pénzt. És ha már a pénzről beszélünk, hogy igenis reális az, hogy van, amikor nincs elég pénzünk erre is, meg arra is, és a saját időnkkel és energiánkkal kell kiváltsuk azt a hiányzó pénzt. Igenis van, amikor csak úgy lehet elmenni nyaralni, ha főzöl, de sokszor nem. És gondold el, hogy lehetne másképp megoldani ezt, hogy ne a te idődből és energiádból spóroljátok meg azt a pénzt. Tehát, hogy old meg másképp a pénzspórlást. Hagyják ki egy körmöst, egy alkalmat a körmösnél. Hagyják ki ö, két húsos ételt, két nap ne főz húsos ételt, hanem valami olcsóbb zöldségeset, vagy vacsorára valami olyasmit, ami nem kerül olyan sok pénzbe. Vagy a fesztiválon ne egyetek kint. Ott amúgy is mindig ugye felsófolják jól az árakat. Tehát, hogy találd meg a módját annak, vagy szívjál 2 doboz cigivel kevesebbet, vagy bármi, te tudod, a te életed az, ez is, te tudod legjobban, hogy mi az, ami neked fontos, vagy mi az, amit kihagyhatsz. Hogy akkor most ezt kihagyom, és akkor abból a pénzből inkább megcsináljuk azt, hogy én ne kelljen. Tehát kihagyok 2 körmös alkalmat, és akkor abból bérelek egy jelmezt, vagy veszek egy jelmezt. Most már olyan olcsók a jelmezek, hogy akár még 1 körmös alkalomból is meg lesz. Vagy bármi más nyilván, tehát hogy nem föltétlenül kell, ha neked fontos, hogy a körmeid mindig gyönyörűen szépen nézzenek ki, és úgy nézzenek ki, hogy wow, akkor nyilván nem ezt fogod, akkor valami máson. De kitalálod. A lényeg az, hogy gondolkozz azon, hogy lehet másképp megoldani a pénzsporlást, mint azon, hogy neked nincsen olyan opciód, hogy valamiért fizess ahhoz, hogy felszabadítsd magad a túl sok munka alól. Úgyhogy ez a 3 elvem van ezzel kapcsolatban, és még van egy kis biztatásom is, hogy ez nem fog egyből menni, de ne csüggedj el, és ne hagyd abba, jó? Tehát, hogy hány éve csinálod ezt, hogy ne költsünk erre, majd én megcsinálom. Sok-sok éve, igaz? Tehát, hogy már rutinná vált, már nagyon beidegződött. Nem fog egyből menni az, hogy jaj, másképp csináljuk. Úgyhogy ha legelőször nem sikerül, akkor ne csüggedj el, és nem mondjad azt, hogy jaj, ez nekem nem megy, én aztán most bele fog inkább halni, de nem megy úgyse, hanem gondold el, hogy mehetne, és szoktasd magad ehhez a gondolathoz, szoktasd elsősorban ahhoz a gondolathoz, hogy igenis az nem ingyen volt, hanem a te idődből és energiádból oldottátok meg, és lassanként igyekezz minden alkalommal mérlegelni, hogy hol lehet, hogy lehet megoldani azt, hogy erre mégis pénzt adjatok ki, és ne a te időd és energiádból oldjátok meg. És akkor egyre többször fog sikerülni ez. Magadra ismerték ki az közületek, aki magára ismert ebben a tendenciában, aki azt mondja, hogy jaj, majd én megoldom, ne vegyünk, ne töltsük erre a pénzt, majd én megcsinálom. Te milyen dolgokon szoktál így spórolni? Mik azok a dolgok, amikre azt mondod, majd én megcsinálom, ne adjunk erre pénzt? Fáradtnak, túlterheltnek érzed-e magadat?
sikerült-e már ezt megcsinált, hogy valamit sikerült-e már kiszervezzél. Már az is egy nyereség, hogyha igenis van mosogatógéped, és nem minden nap töltesz el 1,5 órát mosogatással. De bármi más sikert is oszd meg velünk, hogy én már ezt így jól csinálom. És jaj, de jó, hogy nagyon örülök mindenkinek, aki ezt már jól csinálja, mert fontos, hogy ahhoz, hogy lassanként tehermentesítsük magunkat, és kevésbé stresszesek legyünk, oldjuk a stresszt, fontos az, hogy ezt helyre rakjuk magunkban. Úgyhogy írjátok meg a gondolataitokat, az érzéseiteket akár, válaszoljatok a kérdésekre, amiket az előbb elmondtam, és tegyük össze a tudásunkat. Ismétlem, hogy én nem gondolom azt, hogy egyedül én vagyok a tudás kutfő, és mindent én tudnék jobban. Még én is biztos vagyok, hogy tudok tanulni abból, amit írtok és kommenteltek, úgyhogy várom visszajelzéseiteket. És ha tetszett a videó, lájkold, ha és ha tetszett a videó, lájkold, ha hasznosnak találtad, oszd meg, ha értéket nyújtottam neked, a feliratkozásról se feledkezz meg. Nyugodt, békés, szép napokat kívánok. Sziasztok!